félmegoldás a letiltástól mentes rész megemelése. A Mi Hazánk mozgalom határozott álláspontja, hogy egyrészt a letiltástól mentes részt azt meg kellene emelni, a július 1-től hatályba lépő új törvényi szabályozás sem elegendő, a gazdaságot tekintve, illetve az inflációt elnézve, ez a 115 000 forint körülbelül, ez nem elegendő, illetve nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy emellett ugye a letiltások mellett a végrehajtó inkasszót is kihelyezhet a számlájára az adósoknak, és így akár nagyon magas összegeket is le tud emelni a bankszámlájukról. Ezért a Mi Hazánk mozgalom határozottan állítja és követeli azt, hogy az inkasszó intézményét azt el kell törölni, mert ez teljes egészében kizsigereli a magyar családokat. Ennek érdekében a Mi Hazánk mozgalom módosító javaslatokat fog benyújtani, hogy a letiltástól mentes részt azt megnöveljék, illetve hogy az inkasszót azt eltöröljék végre itthon.